Ez itt Kozma Évidő Mária. Szia Évidőke, mit csinálsz? Mit csinálsz szívem? Mit van neked? Nyuszika. Nyuszika. Szereted a nyuszit? Igen, a fehér nyuszika. Igen, fehér nyuszika. Igen. Énekelni szoktál-e? Igen. Énekelsz most egyet? Azra mentem, hogy Igen? a patán. Jó. A patán. Igen. Három vajú gasszál. Na jó. Szúnyogé köt. Hát ügyes vagy nagyon szívem. Na jó, ezt máskor... Úgy, máskor felvesszük, most még megnézzük a testvéreidet is. Hogy vagy Etelka? Jól. Most elsötétettél. Úsztál-e ma? Igen. És még akarsz-e? Igen. Napozol-e még akkor? Na menjél napozni akkor. Szia Turi, szeretsz-e úszni? Hát? Igen. Ma sokat voltál a vízbe, ugye? Igen. Te nem feledkezel meg az úszásról? Igen. Mit csináltál a vízbe? Fürödtem. Most napoztál-e ma? Igen. Jó. Anyuka. Énekelsz? Én fürödtem apukával. Jó, igen. Apukával fürödtél ma? Igen. Apukával ma fürödtél? Igen. Jó van szívem. És jó volt, ugye? Igen. Hát anyukával is jót. Igen. Bebújtunk a vízben. Bebújtatok a vízbe? Medálltak. Igen. Meg a Jó. Igen. Medállna, mit olvasol? A Baktai Ervinnek a csillagfejtés könyvét. És? Tetszik-e? Van-e benne hasznos? Igen. Például ráknak a leírása, mérlegnek. Én a halak? skorpiót értettem meg, a halakét. Az a gond, Neked hogy az skorpió? oroszlánt, meg a ráknak is, a mérlegnek is inkább csak a pozitív oldalát mutatja be, csak a halaknak mutatja be a negatív oldalát eléggé, meg a skorpió ugye az aszcendensem, és akkor azt még megértettem. Na, és aztán ki fogod hozni a képletedet, és nézed, mert ebben még fényszögek is vannak. Ja, igen. Na jó, megyek apukához. Sziasztok! Azt kérdezted, hogy takartak-e ma? Mit csináltak a szénatakarásba? Részt vettek? Itt a szénatakarásban részt vettetek-e ma? igen. Turi? Nem, csak tegnap. Janetelka bent volt velem a panzióba. És Turi, te? Igen. Mivel? Gerebével dolgoztál, vagy mivel? Gerevével. Én ma villával, ma délelőtt. Hát áldad villával dolgozott, az még kemény. Nehezebb, de könnyebb, mint gerebjével. Tehát megforgatni a szénát úgymond könnyebb, tehát hatékonyabb, jobban át lehet a szénát vele forgatni, viszont a gerebjének a súlya az, tehát súlyra könnyebb a gerebje. Mint a villal. Itt várj. Csána. Jobban a kezem. Belefogytam. Mert a tavakat még mutasd meg, hogy mekkora hely. Takartunk fél. Hoppá, nem közelítés, nem távolítás. Nagyon szép a tó. És ott is van még tó Turi mögött. Na jó. Kórházat én is be tudom. Ez a kórház, de arról fogok beszélni. Ott van a kórház, bizony. Csíkszeredai kórház. Még Vidő is ott született meg. Ez Szilárd még jobban ismerik. Hoppá, Ez lesz a színe a felvételnek. hoppá. Most már jó van. Igen, viszem oda.
Az lesz a cím a felvételnek, hogy akiért a mentőautók szirénái szólnak. Ezért néztük a kórház épületét. Ma érdekes módon nincs annyi szirénázás, mint a tegnap előtt. Ma augusztus 15-e van. Tegnap viszont rengeteg sziréna szólt, és a tegnap előtt. Állítólag akkor voltak a legmelegebb napok az évben. És arról akarok ma beszélni, hogy végül is miért kell annyit szirénázzanak az autók, mentőautók, és hogy nem biztos, és a legtöbb esetben nem is öreg emberek, nem idős embereket viszel a mentő. Olyan is van, itt akivel dolgoztunk a szénatakarásban, szénacsinálásban, a tulajdonosnak a testvére az müttősnő, és azt mondja, hogy rengeteg baleset van mostanában, és rengeteg medvetámadás. Tehát ennyi medvetámadás soha nem volt még, mint ezen a nyáron, ebben az évben, főként ezen a nyáron. 15 éves kislányt is támadott meg a medve, aki gombászás közben támadta meg a gyermeket, és így tovább. Múltkor tehát volt szó arról, hogy szólnak a szirénák, és hogy az embereket milyen esetben viszi el a mentő, milyen esetben szorulnak rá arra, hogy mentők vigyék el őket, tehát hogy ilyen sürgősségi beavatkozásokra legyen szükség.